Petőfi Sándor történetét már szinte kívülről ismerjük, hiszen nem véletlenül tartjuk nemzeti költőnknek, a magyar irodalom egyik legkiemelkedőbb alakjának, az 1848-49-es forradalom és szabadságharc legendás szimbólumának. Vajon tényleg olyan tökéletes, példamutató ember volt, mint amennyire a róla fennmaradt történetek, anekdoták beszámolnak? Ebben a videóban most megismerhetitek Petőfi Sándor teljes életét. Petőfi Sándor apja, Petrovics István, szlovák származású felvidéki mészárosmester volt. A közhiedelemben tévesen maradt meg az az információ, hogy szerb lett volna. Petrovics egész biztosan szlovák felmenőkkel rendelkezett, ráadásul a szlovákok körében népszerű evangélikus vallást gyakorolta, habár magát sokkal inkább magyarnak vallotta. Külön érdekesség, hogy a Petrovics család 1667 óta nemesi oklevéllel rendelkezett, amit Petrovics István is életében még féltve őrzött. Petőfi Sándor tudta, hogy ő nemesi család sarja, de életében soha nem hivatkozott erre, és a nemesi előjogaival sem élt. Édesanyja Hrúz Mária mosónő és cseléd volt hajadonkorában, ő is szlovák származású volt, de magyarul beszélni csak házassága után kezdett el tanulni. Arany János visszaemlékezése szerint nem ejtette tisztán a magyar szavakat, de folyékonyan beszélte a nyelvet. Petőfi szülei Maglódon ismerkedtek meg egymással, majd rövidesen házasságot kötöttek 1818. szeptember 15-én Aszódon. Ebben az időben Petrovics István nagyvállalkozásba fogott, szabad szállású kocsmát bérelt, továbbá bérelt egy saját mészárszéket, ebből a két tevékenységből próbált nagy üzletet csinálni, sok pénzt keresni. 1821-ben viszont már nem ment úgy a családi vállalkozás, ahogy azt eltervezték, így Kiskörösre költöztek. 1822 és 1824 között kibérelték a kiskörösi mészárszéket, ahol nem csak dolgoztak, de a Petrovics házaspár ott is lakott. Ebben a házban született meg Petőfi Sándor, Petrovicsék első gyermeke 1822. december 31-éről 1823. január 1-ére, annak virradó éjszakájára. A családi anekdoták szerint Sándor nagyon gyöngécske újszülött volt, állítólag spiritusban kellett fürdetni, hogy megerősödjön. Egyetlen testvére, Petőfi István csak később, 1825-ben született meg. Petőfi apjának a kiskörösi üzlet eleinte jól ment. 1824-ben úgy döntött, hogy a Kiskunfélegyházi mészárszéket fogja kibérelni, mert az jóval nagyobb, így abban bízott, hogy jobban is fog neki jövedelmezni. A terv bevált, a család a Kiskunfélegyházi évei során jó körülmények között tudott élni. A későbbi költő nagyon szívesen emlékezett vissza fiatal korának csekély időszakára, olyannyira, hogy Petőfi a Szülőföldemen című versében Kiskunfélegyházát nevezte meg születése helyének. Petrovicsék üzlete közben tovább bővült. Édesapja már 2 széket is bérelt Félegyházán, továbbá saját kocsmát működtetett, a bevétel egy részét ingatlanok vásárlásába fektette, így Petrovics István keze elért szabadszállásra is. A jó körülmények mellett fiát, Sándort kellő szigorúsággal kívánta nevelni, míg a költő édesanyja sokkal inkább egy gyöngéd természetű asszony volt. Petrovics minden anyagi feltételt megteremtett ahhoz, hogy a környék legjobb iskoláiba járassa fiát. Petőfi Sándor már 5 évesen iskolába járt, 9 intézménybe járt élete során. Első alkalommal a Félegyházi római katolikus elemibe járt, de nem mint diák, hanem csupán vendéggyerekként még 1828-ban. Olvasásra és rajzra tanították, utóbbiban oktatói láttak is némi tehetséget. Még ugyanebben az évben lett beiratva Kecskemétre, a városban 1830-ig még 2 elemi iskolát váltott. Itt már latint is tanult, a gyermek Habel Józsefnél lett elszállásolva, aki a Félegyházi mészárszék egyik haszonbérlője volt. Ha vakációzni küldték, akkor vagy hazament a családhoz, vagy a Kiskörösön élő rokonoknál volt elszállásolva. 1830-ban a családdal szabadszállásra költözött, ahol az összegyűjtött vagyonból Petrovicsék egy hatalmas házat és földbirtokot szereztek. Így Petőfi a 3. évet be se fejezte az elemin, hanem a szabadszállási református rektor felkészítő óráira járt, ahol a diákok az algimnáziumba való felvételre készültek már. 1831-ben Petőfit édesapja Sárszentlőrincre küldte, a családtól messze levő Dunántúlra, ahol az evangélikus algimnáziummal járt órára donatista tanulóként.
Hamar kiderült, hogy a fiatalember a latin nyelv és a szép írás rejtelmeit gond nélkül el tudta sajátítani. Tanárát, Lér Andrást egyenesen lenyűgözte Petőfi Sándor teljesítménye, a község leggazdagabb családja szállásolta előtt, igazán hálásnak érezhette magát, hogy szülei is támogatták, hogy itt tanulhasson. A kortársai szerint már ekkor is egy érzelmeibe forduló, időnként elvonuló fiatalember volt, de ugyanakkor előszeretettel vett részt közösségi játékokban, gyakran kereste az idősebb diáktársak társaságát, így ismerte meg Sas Istvánt, akivel haláláig jó barátságot ápolt, majd a második tanuló évében már egy néptanítónál lett elszállásolva, az új barátságai révén pedig gyakran járt át a szomszédos Borjádra. Édesapja fontosnak tartotta, hogy megtanuljon a fia rendesen németül, ezért 1833-ban Pestre költöztette Stark János cipészmesterhez a Síp utcába, augusztus 27-től pedig a Szénatéri Evangélikus Német Gimnázium diákja lett. Amikor a második donatista osztályba járt, egy szintén Petrovics nevű hajdúrokonuknál lakott. Ebben az iskolában már az érdemjegyei fokozatosan romlottak, ezért apja a piaristákhoz iratta be az első grammatikai osztályba. Egyedül magyar nyelvből és rajzból emelkedett ki társai közül, ugyanakkor a nagyvárosi életben gyakran kellett használnia a német nyelvet, így nem esett nehezére később azt beszélni. A szünideje nagy részét viszont Kiskörösön töltötte keresztapjánál, Martonyi Károly ügyvédnél. Petrovics István már azon gondolkodott, hogy kiveszi az intézményből, mert a gyermek megint csak nem a tanulással törődik, a tanárok pedig nem tudják elérni nála a kívánt hatást, amit a szülők szeretnének. Ezért az öreg Petrovics úgy döntött, hogy fiát visszaküldi a családi fészekhez közeli Aszódra 1835-ben, és az algimnázium második grammatikai osztályába kezdett járni. Az alacsony létszámú osztályban magaviselete és eredményei tekintetében itt kiemelkedett megint csak a közösségből. Az azt követő 2 tanév is ugyanezt igazolta. A latin verstanért egyenesen oda volt, a versformákat kedvelte belőle leginkább, Horácius ódáit szerette olvasni, rendszeres látogatója volt az iskolai könyvtárnak, ahonnan költők és írók történeti műveivel ismerkedett. Történt azonban egy alkalommal, hogy Aszódon járt egy vándorszínész társulat, aminek kisugárzása és előadása annyira lenyűgözhette Petőfit, hogy ő innentől színész akart lenni. Ez a döntés olyannyira komoly volt, hogy Sándor készült otthagyni a szülők beleegyezése nélkül az algimnáziumot. Aggódó tanára és igazgatója, Koren István azonnal értesítette a fiú édesapját szándékáról. Az apa mérgében alaposan megverte Petőfit, így tudta rövid időre csillapítani a színészkedés iránti vágyát. Aszódon lett Petőfi először szerelmes egyébként. Egy Kankring Emília nevű hölgybe szeretett bele, akinek szerelmes verseket írt. Számos barátot tudhatott magáénak, diákként néhány diákcsínyben is aktív résztvevő volt. 1838. június 30-án befejezte tanulmányait az algimnáziumban. Koren Istvánnak, az igazgatónak külön írt egy 54 hexameterből álló verset, a Búcsúzás 1830. évben, ami Petőfi Sándor legrégebb óta ismert költeménye. Ugyanebben az évben édesapja elvesztette a teljes vagyonát. Az egyébként is szigorú, könnyen felingerelhető Petrovics István így nem meglepő, hogy még inkább ügyelt arra, hogy fia ne kövessen el olyan ballépéseket, mint ő. Szemében Sándor valamennyi szülői utasítástól eltérő tettét nehezen nézte el. 1838. augusztus 31-től a Selmecbányai Líceumban tanult, ami ebben az időszakban egy rossz hírű intézmény volt. Első éves rétornak iratkozott be, hogy az ékes szólás, a szónok lattantudományát tanulhassa. A líceumot az a vád érte, hogy a pánszlávizmus, vagyis a Magyar Királyság területén élő szláv népek nemzettudatát erősítő intézmény, amely elnyomja a magyar diákokat. Petőfi a szláv felmenősége ellenére nyíltan magyarnak vallotta magát, és csatlakozott a Nemes Magyar Társaság önképző körhöz, hogy a kinyilatkoztatását is tettekkel erősítse meg. Itt ismerkedett meg a nemzeti törekvésű irodalommal, rendszeresen lépett fel a társaság előtt saját verseivel és bírálataival. A kor szokásával ellentétben első éves rétorként rendes tagja lett a társaságnak. Társait már előre megjósolták, hogy belőle egy nagyszerű költő lesz. Ugyanakkor az iskolai eredményei fokozatosan romlottak. Petőfi csak az önművelésére fordította az energiáját, ügyet sem vetett tanulmányi előmenetelére, a sorsa hányattatottá vált, az alumneumban ebédelt általában, vagyis egy olyan nevelőintézetben, amit olykor tápintézetnek is neveztek. Ez az intézmény ingyen vagy csak részösszegért cserébe biztosított ellátást és oktatást az elszegényedett tanulók számára. A félévi vizsgán rossz eredményeket szerzett, az egyik pánszláv gondolatokat támogató tanára ráadásul történelemből megbuktatta. Édesapja ekkor írta meg neki, hogy leveszi róla a kezét, érdemtelen fiúnak tartja.
Sándor 1839-ben így hagyta el a líceumot. Petőfi egy többnapos vándorút során jutott fel Pestre, ahol véletlenül belefutott az édesapjába, de megszökött tőle, és Rónai álnéven a Nemzeti Színház statisztájává vált, ahol 2 hónapig dolgozott. Az egyik rokona, Salkovics Péter mérnök ajánlotta fel, hogy jöjjön hozzá ostfiasszonyfára és biztosítja számára kitanítatását. A terv szerint a fiával tartott volna Petőfi a soproni líceumba. Az itt töltött vakációja alatt lett nagyon jóban rokonával és barátjával, Orlai Petrik Somával, illetve itt ismert meg egy Tóth Róza nevű lányt, aki az egyik környékbeli földbirtokosnak a lánya volt. Salkovics Péter a nyár alatt viszont megelégelte Petőfi viselkedését és bohém életvitelét, és szeptemberben kijelentette, hogy leveszi róla a kezét, mert a fiú nem több holmi komédiásnál. Az ifjú Sándor elkísérte Orlait és Salkovics fiát Sopronba. Ő maga viszont a líceum helyett a Golner nevével fémjelzett 46. számú gyalogezredbe akart belépni katonának. Dúlt benne a dac, hogy így legalább akkor senkinek nem lesz a terhére, illetve állandó megélhetésre volt szüksége, fedélre a feje felett. Ekkor mindössze 16 éves volt, ezért a személyes dokumentumain szándékosan rosszul tüntette fel a születési adatait, hogy idősebbnek tűnjön és besorozhassák. Ebben az időben ismerte meg Pák Albertet, majd a líceum könyvtárát használva részt vett különböző esteken is, és a kortársak szerint itt is elég tevékeny módon írta verseit, habár a Sopronban töltött idejéből nem ismerünk semmilyen verset tőle. 1840 márciusában a gyalogezredet Itáliába küldték. Petőfi örült a lehetőségnek, hogy Tirolba mehet és megismeri igazán, hogyan is élnek az itáliai népek. Grácig utazva tudta meg a gyalogezred, hogy a tervekkel ellentétben Horvátországba küldik őket. A költő szervezete itt kezdte felmondani a szolgálatot. Grácsban 2 hónapig ideglázban szenvedett, az őszi nagygyakorlatok során vért köpött, ami miatt Károlyvárosban ápolták kórházban, Zágrában pedig tifusz miatt esett ágynak. A mérhetetlen, otthonról felgyülemlett csalódottsága, kilátástalan helyzete lelkileg is gyötörni kezdte, a lelket Kuppis Vilmos közlegény tartotta benne, majd Römer doktor volt az, aki a saját kezdeményezésére elintézte Petőfi elbocsátását. Ezért szerelték le a költőt 1841. január 31-én, egészségügyi alkalmatlanság miatt rokkantosították és magyar földre visszatérve obsittal bocsátották el véglegesen. Barátait újra felkeresve Pápára utazott az ott tanuló Orlai Petrik Somához, kapcsolati tőkéi révén felruházkodott és állást szerzett. Tarczy Lajos tanító a pártfogásába vette és Benevolus auditor, vagyis segédtanító lett a pápai intézmény 7. osztályában, mindezt úgy, hogy nem volt érvényes bizonyítványa, és a tanév is közeledett a végéhez. Nem volt érdemjegye. A nagy reményekkel támogatott Petőfitől viszont hamar megváltak, mikor egy nap az obsitos katona ruhájában ment az iskolába. Sándor Pozsonyba ment, hogy néhány korábbi tanulótársa mellé szegődjön, de nem talált megélhetési lehetőséget a városban, így továbbállt. Már ekkor szándékában állt, hogy csatlakozzon egy színésztársasághoz, ezért Győrbe utazott, ahol nem talált ilyet, így Pestre hajózott és onnan visszatért Dunavecsére a szüleihez. A szülei a falu kocsmáját bérelték ebben az időben, az üzlet nem ment jól, így igen szegény körülmények között éltek. Édesanyja utasítására 1841. áprilisában Selmecen befejezte tanulmányait és átvette bizonyítványát. A következő tanév kezdetéig hónapokig otthon volt a szüleinél, az ideje nagy részét versírással töltötte, amit az apja nem nézett jó szemmel. Júliusban viszont elindult egy hosszú körútra, több forrás szerint a Tolna megyei Ozorán csatlakozott Sepsi Károly színész társulatához, ami 6 főből állt. Ez annyiban hibás mindössze, hogy Sepsi 1841-ben töltötte be 20. életévét, vagyis színigazgató ilyen fiatalon nem lehetett, tehát Petőfi valószínűleg egy másik társulatnál dolgozhatott, főleg, hogy Sepsi nem járhatott Ozora környékén. Minden esetre egy társulatnak biztosan kihordta a színcéduláit, meg besegített más munkákban is, egy előadás erejéig fel is léphetett a peleskei notáriusban, majd rövidesen a társulat Mohácson feloszlott, így a költő hazament és anyjának tett ígéretét tartva arra koncentrált, hogy folytassa tanulmányait. Sopronban és Pozsonyban próbálkozott megélhetési megoldásokat találni tanulmányi előmenetelének biztosítására, azonban siker híján Pápára utazott. Ott Tarczy Lajos tanító segítségével lehetőséget kapott arra, hogy diákoknak adhasson magánórákat. Petőfi tanítványa Horváth Lenke volt, egy ügyvédlánya, aki viszont 1841. decemberében meghalt, így a fiatal költő elesett hamar a bevételétől, ennek ellenére másoló munkát vállalt az ügyvédnél, hogy ne kopjon fel az álla.
bekerült a 7. logikai osztályba, ahol magyarból, földrajzból és németből volt kitűnő, a többi tantárgyat teljesen elhanyagolta. Rengeteget olvasott, kortársai közül Vörösmarty Mihály költészete hatott rá leginkább. A pápai évei alatt rengeteg időt töltött Orlai Petrik Somával, Jókai Mórral, akit vélhetően itt ismert meg, de Kozma Sándorral is. Tanára önképző társaságában előszeretettel volt jelen és kitűnt költeményeivel társai közül. Számos jutalmat nyert. 1842 tavaszán eljutott a Borozó című verse még a korszak első kritikusához, Bajza Józsefhez, és meg is jelent az Athenaeum folyóiratban. A költő számára ez jelentette a pályája kezdetét. A verset természetesen még Petrovics Sándorként közölte, de november 8-án a Hazámban című verseit az Athenaeumban már Petőfiként publikálta. Sándor októberben már visszakívánt térni pápára, hogy folytassa a tanulmányait, de nem talált megélhetési lehetőséget mellette, szülei megcsapant bevételére pedig nem kívánta rátenni a kezét. Szuper Károly színigazgató ajánlásával Szabó József újonnan megalakult vándorszíntárssulatához csatlakozott Székesfehérváron. A Borostyán művész nevet használta, ez idő alatt írta Első szerepem című költeményét. Petőfi eddig kisebb társulatokban fordult meg, ez volt az első alkalom, hogy egy nagyobb társaságban dolgozhatott, ám bár itt hamar felismerték, hogy közel sincs akkora tehetsége a színészethez. Legtöbbször csak súgóként alkalmazták, ritkán adtak neki néhány apróbb szerepet, de akkor is a rendező azon fintorgott, hogy Petőfinek milyen kellemetlen orrhangja van. A társulat a színészeknek szánt fizetések felét is alig bírta kifizetni, így Sándornak az egykori pápai diáktársai küldtek segélyt, hogy ne haljon éhen. Szuper Károly és családja kedvességét élvezhette, hiszen habár színészete nem volt kívánatos, de költeményeit örömmel hallgatták, így egy alkalommal még egy disznótorra is elhívták, így készült a Disznótorban című verse. Amikor a Petőfi név egyre ismertebb lett az országban, és már 4. verse, a Bújdosó is megjelent az Athenaeumban, egy anekdota szerint felutazott Pestre és személyesen megismerkedett Vörösmarty Mihállyal, de még Bajza Józseffel is. Önögei Kispál néven mutatkozott be nekik, és kikérte a véleményüket Petőfi Sándor verseiről, hogy meggyőződjön arról, valóban igaz-e, amit ők beszélnek róla. A sok dicséret után árulta el, hogy ő az alkotások szerzője. 1843-ban a színtársulat ketté szakadt. Petőfi szuperékkel Kecskemétre utazott, azonban az ottani színészkedés sem váltotta be a hozzáfűzött reményeket. A legnagyobb szerepet a Lear király című Shakespeare tragédiában kapta. Ő volt benne a bolond, ami színészi karrierének csúcsa volt, ha úgy vesszük. A kecskeméti társulatot ez sem mentette meg attól, hogy megszűnjön. Petőfi a kiutat a költészetében remélte, bár egyre inkább tűnt úgy, hogy kételkedik Bajza József bírálatában, ezért álnéven küldött be verseket a Regélő című folyóiratba. A gond csak az volt, hogy a műveihez kiírták az eredeti nevét is, Bajza pedig ezt a szerzői jogok súlyos megsértésének tartotta. Pozsonyban ismerkedett meg Lisznyai Kálmánnal, aki jurátusként vitte magával az országgyűlésre, ruhát vett neki és megismertette számos költővel, köztük azzal a Vahot Sándorral, aki intézkedett az érdekében, hogy mielőbb Pesten egy neki méltó munkát találjanak. Az athénaisták is 30 forintot gyűjtöttek össze a megsegítésére, Bajza József pedig elintézte neki, hogy a Kisfaludy Társaság külföldi regénytárának megbízásából regényeket fordítson. Olyan megbecsült fizetést kapott, amiből rendszeresen eljárt színházba, és beült a Pilvax kávéházba is, a pesti költők gyülekező helyére. A fordítások viszont egyre lassabban akartak elkészülni, ezért Gödöllőre költözött, ahol a munka már gyorsabban folyt. Petőfi viszont megint színészkedésre vágyott, így 1843-ban Debrecenbe ment, ahol Komlósi Ferenc színigazgató azzal a feltétellel engedte volna szerepelni, ha a Karban énekel Kolozsváron. A költőnek borzasztó hangja volt, ahhoz, hogy egyáltalán énekeljen, így letett arról, hogy velük tartson. Váradi Ferenc színész úgy emlékezett vissza, hogy Petőfi egy olyan ember volt, aki képes volt bárkivel rendíthetetlenül kötekedni, nem állt távol tőle a zsörtölődés, és természete már-már összeférhetetlen volt. Amennyire igyekezte ráerőltetni másokra a saját akaratát, óhaját, vagyis zsarnokoskodott a környezete felett, úgy saját magát úgy adta elő, mintha ő lenne a zsarnokoskodás ellen küzdő legelszántabb ember. Egy kisebb társulatba szegődött, ahol viszont szerepek helyett 3 hétig betegeskedett. Debrecenbe 1843. novemberében utazott vissza gyalog, nyári öltözetben, lebetegedve. A debreceni színház jegyszedőjénél, Fogas Józsefnénél lakott egy fűtetlen szobában.
A nyomor közepette az asszony kedvessége volt csupán, hogy belóghatott néhány előadásra, illetve ahol csak tehette, csiszolta a francia tudását eredeti, francia művek olvasásával. 1844. februárjában 70-80 versét átmásolta egy füzetbe, és hosszú, kalandos út során jutott fel Pestre, hogy megmutassa műveit Vörösmarty Mihálynak. Petőfi úgy gondolta, hogy csak egy ember véleménye dönthet igazán arról, hogy érdemesek-e a művei a kiadásra, így költőtársát akarta meghallgatni az ügyben. Vörösmarty tetszését olyannyira elnyerte, hogy beajánlotta a Nemzeti Körnek Petőfi műveit, annak a társaságnak, aminek tagjai ellenzéki gondolkodású, nemzeti érzelmi magyar értelmiségiek voltak. Egyértelműen támogatták, hogy a költő verseit adják ki. Petőfinek nem csak előleget adtak ezért, de a megnyílt lehetőségek előtte olyan pénzcsapokat is megnyitottak, amivel visszafizethette a debreceni nyomorúsága alatt felhalmozott tartozásokat, sőt, ígéretet kapott arra, hogy a pesti divatlapnál dolgozhat. Az, hogy váratlanul talpra tudott állni, elég bátorságot adott Sándornak ahhoz, hogy hazalátogasson szüleihez húsvétkor Dunavecsére. Stabilitásának szülei kifejezetten örültek, apja még a korábbi nézeteltérésükre is fátylat borított. Ezeknek állított emléket a Füstbe ment terv és az Egyes Tém otthon című költemény, és valamennyi családi témájú vers, amiket ebben az időszakban írt. Petőfi ugyanakkor nem a szüleinél szállt meg, mivel nekik egy egyszobás házuk volt, amiben ketten is alig fértek el. Az öreg Petrovics fia elszállásolására Nagy Pált kérte meg, akinek 2 szobája volt. Petőfi Sándor ott lett szerelmes a szállásadója 14 éves lányába, Nagy Zsuzsiba. Egy közös sétálások alkalmával mentette ki Petőfi a Dunába esett Szűcs János rektort, aki éppen arrafelé evezett. 1844-ben Petőfi Sándor elég komoly szereplője volt már a pesti értelmiségi életnek. Délelőtt dolgozott a divatlapnak, verseket írt bele, szerkesztette a lapot, olvasói levelekre válaszolt, főképp alkotnia kellett. A fizetése ugyancsak nem volt magas, de stabil bér jutott neki, így az élete is sokkal kiszámíthatóbb volt. Délutánonként a Pilvax kávéházba ült be társalogni a fiatal költőkkel és a hozzá közelebb álló idősebb bírókkal, költőkkel, akiket végtelenül tisztelt. Esténként a komlóban mulattak, Petőfi habár rengeteg bordalt írt ebben az időben, mégis a kortársai úgy számoltak be róla, hogy erre az időre már mértékkel fogyasztott alkoholt. Egy alkalommal lépett fel Egressy Gábor jóvoltából a Szökött katona népszínműben, amiben olyan csúnyán elrontotta a szöveget, hogy soha többet nem ment onnantól a színpadra. Petőfi más lapoknak is írt már, nem csak a pesti divatlapnak. A népies, olvasók többsége számára jól érthető műveit nagyon szerették, viszont amikor szembe ment az üzleti érdekekkel és az olvasók igényeivel, akkor hamar kivívta az emberek ellenszenvét. A helység kalapácsával például rengeteg bírálatot és ellenséget is szerzett magának. Ebben az évben írta meg a János Vitézt, mindössze 6 nap és 6 éjszaka leforgása alatt. Vörösmarty Mihálynak engedte elolvasni az elbeszélő költeményt, ami Petőfi szerint egyszerű népmesének készült, amiket magyar népmesei motívumokból és külföldi regékből gyúrt egybe. Vörösmartyt lenyűgözte a történet, azonban nem találtak kiadót hozzá, így a pesti divatlap szerkesztője, Vahot Imre megvásárolta Petőfitől a János Vitézt, és kiadta azt. Időközben Vahot Imre unokahúgába lett szerelmes Petőfi, Csapó Etelkébe, azonban a 15 éves lány rövidesen meghalt. Petőfi az érzéseit csak a lány elvesztése után ismerte fel. Barátja, Pák Albert mikor Pestre költözött, Petőfi rendszeresen eljárt vele tornászni és vívást tanulni Louis Chapon francia vívómesterhez. Pák különben nagy hatással volt Petőfi magánéletére oly szinten, hogy Sándort önmérsékletre biztatta több helyzetben, túlzó viselkedéséért rendszeresen kigúnyolta, hogy észrevegye magát, de ha mások előtt a költő kellemetlen helyzetbe került, Pák Albert teljes mellszélességgel kiállt barátja mellett. A pesti divatlapnál végül Petőfi felmondott, csupán költője maradt a lapnak. 1845-ben a Felvidékre utazott, ahol 3 hónapot töltött, majd Szakszentmártonon, ahol szülei kocsmát béreltek, megírta a Zöld Marcit, mint népszínművet Egressy Gábor jutalomjátékaként, azonban a színházi bizottság elutasította a művet. A kudarc miatt Petőfi mérgében elégette alkotását. Ezután utazott pihenni Gödöllőre, ahol megismerte Mennyánszky Bertát, egy helyi nemes, földbirtokos leányát. Petőfi közel 40 verset írt neki, még meg is kérte apjától a kezét, azonban Mennyánszky úr elutasította a lánykérést.
A honderűben és az életképekben pedig éles, személyeskedő bírálatokat kapott személyére és munkásságára egyaránt, amiket nehezen viselt. 1845 második felében versei nem voltak ezért sem kimagaslóak. Gondolatai világellenesek voltak, kerülni akart mindenkit, ezért amint adódott baráti körben a lehetőség, hogy utazzanak, kiránduljanak valamerre, mindig velük tartott. A Felhők megírása mellett fejezte be első és egyetlen regényét, a Hóhér kötelét, majd befejezte a Tigris és Hiéna című drámáját, amit a Nemzeti Színházban adtak volna elő, azonban a megbeszéltek ellenére levették a programról egy szigligeti bohózat javára. Petőfi drámája csak bérletfolyamban jelent volna így meg, amit a költő nem nézett jó szemmel, ezért visszavette a darabot. 1846 tavaszán Petőfi megismerkedett Beck Károllyal, aki ígéretet tett neki arra, hogy műveit segít megjelentetni német nyelven. Miután a Sonntagsblätterben megjelent néhány alkotása, a költő lelkesen lefordította néhány versét és át is adta azokat Becknek, de a kiadásból semmi nem lett. Hiába jártak össze esténként az angol királynő éttermében, Beck valószínűleg nem látott költészetében akkora lehetőségeket, hogy egyszerűen erős személyisége ábrándította ki. Több társával úgy döntött Petőfi, hogy elegük van a lapok és a szerkesztők kizsákmányolásából és önkényes döntéseiből, ezért a költő 9 barátjával megalapította a Tízek társaságát, és elhatározták, hogy a romantikus és a nemzeti irodalom fejlesztését tűzik szervezetük zászlajára. A tagok megfogadták, hogy egy évig nem írnak sehova sem, azonban Vahot Imre, a pesti divatlap szerkesztője úgy áll bosszút, hogy több tagnak szándékosan megjelentette régebbi írását, ami még a birtokában volt és megvásárolta tőlük. Petőfi ezen úgy felháborodott, hogy Vahotot még párbajra is kihívta, azonban a szerkesztő elállt a lehetőségtől. Azt tervezte a társaság, hogy Pesti Füzetek címmel saját lapot indít, azonban a hivatalban elutasították a kérelmüket. Frankenburg Adolf volt az, amelyik közeledett a társasághoz, és többségüket meggyőzte, köztük Petőfit is, hogy újra publikáljanak. A társaság feloszlott, Sándor az Életképek című folyóiratnál jelentette meg innentől költeményeit. Petőfi még 1846. augusztusában egy nagyobb körútra indult, hogy több települést meglátogatva meghívásoknak és kötelezettségeknek tegyen eleget. Nagykárolyban a megyei bálon találkozott először Szendrei Júliával, akibe azonnal beleszeretett. A költő szeszélyes nőként ismerte meg leendő kedvesét, aki bizonytalan volt abban, hogy egyáltalán akar-e valamit Petőfitől. Ahogy viszont minden hónapban Sándor újabb és újabb látogatásokat szervezett olyan eseményekre és rendezvényekre, ahol Júliát biztosan láthatja, egyre biztosabbnak érződött kettejük között a szerelem. Még ebben az évben történt egy végzetes félreértés, ami beárnyékolta kettejük viszonyát. Petőfi Sándor Debrecenben tett látogatást a színházban, ahol a közönség nagy ovációval fogadta őt. A társulat színésznője, Priel Kornélia, a darabhoz tartozó ének helyett Petőfi egyik dalát énekelte el. Másnap a költő már arról értesült a rossz nyelvektől, hogy Szendrei Júlia meggondolta magát és máshoz szeretne férjhez menni, nem őt akarja választani. Petőfi mérgében felkereste Priel Kornélia színésznőt, és azonnal megkérte a kezét. A református lelkész viszont diszpenzáció hiányában nem kívánta összeadni őket, a katolikus pap szintén nem járult hozzá a dologhoz. Ezért Pestre utazott, ahonnan írt levelet a színésznőnek, aki válaszul lekoptatta Petőfit, mert időközben megtudta, hogy kit szeret igazán, és miért is akarta pont őt feleségül venni. Júliához is eljutott a debreceni botrány híre, Sándor ezért egy bocsánatkérő levelet írt a lánynak, aki válaszul a naplója egy kitépett részletét küldte el neki, amiben részletesen taglalta a szerelmüket. Szatmáron és Erdődön, a Szendrei család otthonánál az a pletyka terjedt, hogy Petőfi Júlia naplójának részletét az ismerőseinek mutogatta. Júlia rettenetesen szégyelte magát, hiszen szülei így tudták meg, hogy lányuknak udvarlója van. A lány apja, Szendrei Ignác megtiltotta, hogy találkozzanak, Petőfi kérhette levélben, de személyesen is többször a lány kezét az apa hajthatatlan volt. Az egyik ilyen ominózus lánykérés során heves összetűzés is kialakult Petőfi és Szendrei Ignác között. Az apa ugyanis a lányt egy gazdag földbirtokosnak szánta, ezért egy évig megtiltotta Júliának, hogy találkozgasson bárkivel. A költő általában barátai révén üzent szerelmének, és az egy év leteltével újfent megkérte a lány kezét az apától, aki innentől közölte, hogy viheti, de nem fogja kiházasítani, leveszi róluk a kezét, hozomány nélkül házasodhat. A szülők egyetlen feltétele az volt még, hogy a házasságból születő gyerekek Júlia felekezeti nevelésében kell, hogy részesüljenek, vagyis katolikusnak kereszteljék őket. Erről reverzálist is írtak.
Ezután nem sokkal látogatott el Szalontára, hogy találkozzon Arany Jánossal személyesen is, akinek néhány hónappal korábban levelet írt, amiben méltatta a Toldi című elbeszélő költeményének sikerét és Arany szellemiségének nagyságát. Egy felső magyarországi körút után visszatért Erdődre Petőfi, eljegyezte kedvesét, és 1846. augusztus 8-án az erdődi vár kápolnájában házasodtak össze. A szertartásra Júlia édesanyja és a húga jött csak el. Gróf Teleki Sándor, Petőfi arisztokrata barátja Hintóval vitette őket Nászútra, a koltói kastélyába, amit teljes egészében rendelkezésükre bocsátott. Az ifjú pár 6 hétig tartózkodott ott elvonulva mindenkitől, majd onnan Kolozsváron át Szalontára utaztak Arany Jánosékhoz, ahol 1 hetet töltöttek. Pesten egy 3 szobás lakást béreltek, aminek emeletén ők laktak, míg a földszinten Jókai Mór tengette napjait. 1847-ben jelent meg Petőfi összes költeménye címmel az a kötet, ami valamennyi költeményét foglalta magába, költőnk ráadásul Vörös Martinak ajánlotta azt. A siker óriási volt. 3000 darabot rögtön el tudtak adni belőle. Ezután már csak hab volt a tortán, hogy az ellenzéki gondolkodói a hazának benne látták megtestesülni azt a nemzeti költőt, akire a hazának szüksége van. Az ellenzéki kör létrejöttének napján, miután Kossuth Lajos beszédet mondott, elszavalta a Nép nevében című versét. Miután 1848. január 1-én sikerült eladni a Petőfinek az összes költeményének második kötetét is, ezzel bebiztosította, hogy 1849. októberéig állandó jövedelemre tegyen családjának szert. A 2 kötet megjelenése és az ellenzéki körben való szereplése olyannyira nagy emberré tette, hogy innentől szemrebbenés nélkül már hangot adott politikai nézeteinek is, amik megegyeztek az ellenzéki, Ausztriától elszakadni kívánó politikusokéval. Hirtelen népi verseiben az olvasók nemzeti értékeket láttak, és bennük a függetlenné válás lehetőségeit, a szabadság kivívását. Ez a lendület Petőfit is áthatotta, ezért rendszeresen tanulmányozta a francia forradalom eseményeit és Shelley irodalmi műveit. 1848. márciusára forradalmak sorozata vette kezdetét Európában, a pesti ifjúság mozgalmában Petőfi Sándor kulcsfigura volt. Személyisége, költészete egyaránt alkalmas volt, hogy betöltse ezt a szerepet. Március 13-án írta meg a nemzeti dalt, 14-én a társaival közösen összeállította a 12 pontot. Akkor tudták meg este, hogy Bécsben is forradalom tört ki, így egyértelművé vált, hogy március 15-én ki kell törnie a magyar forradalomnak a tervezett március 19 helyett. Petőfi a lakásáról elindult társaival a Pilvax kávéházba március 15-én, elszavalta ott, illetve az Orvosi Egyetem udvarán a nemzeti dalt, a Landerer nyomdánál kinyomtatták az őket követő tömegnek is a költeményt. Március 16-án a népgyűlésen Petőfi elszavalva a Királyokhoz című versét jelentős mértékben veszített a támogatásából, mivel a francia eszméket olvasva elvakultan ragaszkodott ahhoz, hogy Magyarország ne királyság legyen, hanem egy köztársaság. A forradalom idején ennek a változtatásnak a gondolata egyáltalán nem volt népszerű. A magyar politikusok gondolatával egyáltalán nem volt elégedett. Sokkal radikálisabb megoldást követelt. Személye ellen politikai hadjárat indult nyíltan, de titkosan is. Népszerűsége rohamosan csökkent, a közvélemény teljesen ellene volt és mindannak, amit kiejtett a száján. Egy olyan ötlet fordult meg a fejében, hogy ő egy személyben képviselni a népet a Magyarországgyűlésben. Habár ez az ötlet kivitelezhetetlen volt, ezért inkább szülőföldjén indult 1848-ban, a Kiskunság követjelöltjeként. Petőfi viszont mérhetetlenül őszinte és szókimondó stílusa igazán jó alapanyag volt politikai ellenfelei számára, hogy a számára ismeretlen terepen, még a saját szülőföldjén is ellene hergeljék a szavazókat. Így a követválasztást elvesztette. Ennek az is volt az oka, hogy a költő az első felelős magyar kormány szűkös mozgásterét nem igazán tudta érteni és értelmezni, ahogy a magyar közvélemény nagy része sem. Petőfi irreális vágyálmokat dédelgetett, amik az akkori politikai helyzetben kivitelezhetetlenek voltak. Magára haragította viselkedésével még Vörösmarty Mihályt is, ennek ellenére néhány szóváltás után megmaradt köztük a jó viszony, viszont Jókai Morral végleg összeveszett. A költő nem helyeselte Jókai és Laborfalvi Róza házasságát, megharagudtak ezért egymásra, különösen, hogy Petőfi Sándor még a színésznő házasságon kívül született gyermekét is felhánytorgatta, továbbá Jókai engedélye nélkül publikálta egyik versét az Életképekben, ami komoly politikai állásfoglalás és támadó üzenet volt. Jókai egy nyilatkozattal igyekezte elsimítani Petőfi harciasságát,
azonban erre Sándor levélben válaszolt, így aztán soha nem békültek ki egymással. Élete nagy művének, az Apostolnak és az Egyenlőségi Társulat nyilatkozatának megírása után jelentkezett katonai szolgálatra. Debrecenben lett honvéd százados a 28. honvéd zászlóaljnál, állapotos feleségét Erdődre vitette Júlia szüleihez, saját szüleit pedig Orlai Petrik Somára bízta. Arany János és felesége néhány nappal később tett náluk látogatást, majd mikor 1848. december 15-én megszületett Petőfi Sándor fia, Zoltán, a költő kivett szabadságot, hogy néhány napig családjával lehessen. A költő katonai szolgálata viszont nem harcból állt, hanem jellemzően határvédelmi feladatokból és az újoncok kiképzéséből, a kardforgatás tanításából állt. Emiatt politikai ellenfelei rendszeresen támadták, hogy kihúzza magát a szabadságharc legfontosabb küzdelmeiből, és valójában nem tesz semmit a hazájáért. Vélhetően emiatt döntött úgy, hogy áthelyezteti magát Bem József tábornok erdélyi seregéhez. 1849. januárjában így részt is vett élete első csatájában, Szelindek mellett. Bem hamar megkedvelte őt, a kortársai szerint már-már bensőséges apa-fia viszony alakult ki kettejük között, aminek egyik legkézenfekvőbb bizonyítéka az volt, hogy a költőt legtöbbször nem engedte csatába a tábornok, hanem futárként, hírvívőként alkalmazta. Rendfokozatáról kétszer is lemondott. Ebből az első az volt, amikor hírt vitt Debrecenbe és hiányos katonai öltözetben tett jelentést Mészáros Lázár hadügyminiszternek. Nem volt rajta nyakkendő, de még kesztyűt sem viselt, ahogy az egy honvéd századostól elvárható lett volna. A hadügyminiszterrel heves vitába került, majd Petőfi beadta a lemondási szándékát. Február 23-án 2 nappal a lemondás elfogadása után polgári ruhában tért vissza Bem seregébe. Innentől megint csak a csaták túlnyomó többségétől Bem úgy védte meg Petőfit, hogy újra futárként bízta meg. A másik ominózus eset, amikor lemondott rangjáról, az volt, mikor Debrecenben tett jelentést Kossuth Lajosnál és Klapka Györgynél. Egy végzetes félreértés következtében Klapka, mint helyettes hadügyminiszter heves vitát kezdett Petőfivel. Azt hitte, hogy a Honvéd lapban megjelent levél az Petőfi Sándor írása, amit sajátos szavajárásából és stílusából rögtön felismertek. Petőfi pedig újfent lemondott rendfokozatáról. Mint kiderült, a kérelmi levél, amit a Honvédben kiadtak, az Bem József írása volt, amit Petőfi Sándor fordított le a tábornok számára magyar nyelvre. A dokumentum pedig a Bem József és Vécsey Károly közötti vita egyik fontos irata, ha úgy tetszik, kérelme volt. A leszerelés után Petőfi Buda ostromakor görgei hadiszállásán járt az Óra villában, ahol újfent szembe került Klapkával, aki az egyik szobába bezáratta. A költőt csak Görgei Artúr utasítására engedték szabadon, családja szorult anyagi helyzetén hol Kossuth Lajos, hol pedig Szemere Bertalan miniszterelnök igyekezett enyhíteni. 1849. júniusában Kossuth Lajos személyesen kérte fel Petőfi Sándort, hogy segítsen a pesti lakosság mozgósításában. Amint híre ment viszont annak, hogy orosz katonák közelednek az országhoz, újra csatlakozott Bem seregéhez. A családját Orlaihoz vitte Mezőberénybe, majd mikor már az oroszok közeledtek a településhez, tovább indultak Erdélybe, hogy a költő ott csatlakozhasson Bemhez. A 6000 fős magyar sereg, amit Bem tábornok vezetett, 1849. július 31-én csapott össze a 12 000 fős orosz sereggel Fehéregyháza és Segesvár között. Bem utasítást adott Petőfinek még a harc kezdete előtt, hogy hagyja el a helyet, ne vegyen részt a harcban. Kétesek az információk, hogy onnantól aztán mi történt. Ahány szemtanú, annyiféle történetről számoltak be, hogy Petőfivel mi lett, különösen a harcok után, soha nem került elő. Ezért eltűnésének napját tekintik hivatalosan a halála napjának.